Sziasztok, kedves Alkotásból Szabadság klubtagok, már meglévő klubtagok, vagy leendő klubtagok. Kicsit szeretném nektek összefoglalni a klub jövőjét, hogy mi hogyan fog alakulni, illetve kicsit beszélni arról, hogy milyen tapasztalataim voltak eddig, és mi alapján miket hogyan módosítok. Az első dolog az, hogy folyamatosan próbáltam tesztelni, hogy nektek mi működik, illetve az én működésemnek is mi az, ami megfelel. Hogyha már követtek egy ideje, akkor lehet, hogy hallottátok, hogy beszéltem arról, hogy van egy kicsit ilyen ADHD-s működésem, ami egy ilyen nagyon összevisszaságot takar inkább a gondolkodásomban is, meg a működésemben, a cselekvésemben is, és próbálom ezt valahogy kordában tartani. Ezt így kisebb-nagyobb nehézséget is tapasztaltátok, hogy hogyan működik ez a dolog, de tökre szerettem volna ezt transzparensen, meg őszintén megmutatni, hogy milyen, úgyhogy azért is beszéltem róla mindig nyíltan, meg azért is vállaltam fel mindig a nehézségeimet, vagy a küzdelmeimet, mert hogy szerettem volna megmutatni, hogy ez amúgy természetes, és veletek is előfordulhat, és hogy hogyan lehet ezeket kezelni, vagy túljutni rajta, vagy ilyesmi. De ami a lényeg, hogy én úgy szeretnék nektek segíteni, hogy tényleg haladjatok, és nem csak elmondani, hogy mi a jó, vagy szerintem mi a jó, vagy hogyan kellene kreatív vállalkozást építeni, hanem inkább azt szeretném, vagy abban szeretnék segíteni benneteket, hogy mindenki a saját egyediségét megtalálja, és a saját egyedi kreatív vállalkozását létre tudja hozni, illetve abból megélni tudjon, ami ugye egy ilyen lépcsőzetes folyamat talán, mert nyilván mindennek van pozitív túlzó, meg negatív túlzó oldala is. Úgy értem, hogy létezhet olyan, hogy nagyon sok mindennel próbálkozunk, és semmi sem jön össze. Olyan is lehet, hogy van egy ötletünk, és akkor az így azonnal kiemelkedik, de általában inkább a kettő között mozgunk, és a saját cselekedeteinken, tetteinken múlik, hogy mennyire lesz sikeres az a vállalkozás. Ugye nem csak egy jó terméket kell találni, meg kell találni hozzá a célpiacot, illetve a fizetőképes célpiacot, aki meg is veszi azt a terméket, amiből aztán mi tudunk visszaforgatni a saját fejlődésünkbe, vállalkozásunk fejlődésébe, meg ugye abból élni is tudunk, hiszen nem csak eszközöket kell venni, hogy fejlődjünk, hanem ételeket is, hogy életben maradjunk. Szóval ezért érdemes összességében nézni mindig, és az összességében nézésben, a marketingben, meg az egész értékesítésben az a legnagyobb trúváj, mondjuk így, hogyha megtanulunk funnelekben gondolkodni, vagy termékpiramisnak is szokták hívni. Az a lényeg, hogy egy ilyen lépcsőzetes elrendezése a termékeinknek. Ezt általában ár szerint szokták itt sorba rakni, de lehet visszafele is, vagy hasonló értékű, de egy kicsit más, viszont ugyanannak a célpiacnak szóló. Az a lényeg, hogy akkor tudunk igazán jól termelő vállalkozást építeni, hogyha meg tudjuk találni, hogy mi az a folyamat, mi az a funnel, amin keresztül tudjuk vezetni az ügyfeleinket, vagyis az első vásárlóból tudunk akár folyamatos vásárlót, vagy rendszeres vásárlót, vagy olyan vásárlót becsatornázni, mondjuk így, aki nem csak a pár száz forintos termékünket veszi meg, hanem megveszi a pár száz vagy pár ezer forintosat, aztán a több ezer forintosat, meg a több tízezer forintosat is akár. Tehát az a lényeg, hogyha valakinek szimpatikusak vagyunk, a működésünk, a vállalkozásunk, vagy a termékünk, a kreativitásunk, amit létrehozunk, akkor az, hogy egyszer vásárolt, az nem azt jelenti, hogy csak azt az egy dolgot akarta megvásárolni, tehát az a célunk, hogy minél izgalmasabb, meg minél jobb olyan funnelt építsünk fel, amin szívesen végigmegy az ügyfél is, nekünk is jó, hogy azokat oda tudjuk adni, értéket is képvisel, és ezáltal ugye tudjuk növelni a saját bevételünket, vagy fogalmazhatunk így is, hogy végül is kosár értéket növelünk, tehát magasabb értékben fog vásárolni az, aki már amúgy is kinyitotta a pénztárcáját, és amúgy is szeretett volna vásárolni nálunk. És ezt a funnel felépítési folyamatot tettem bele végül is egy ilyen
4 hónapos napról napra haladásban, ez benne van a klubban, ezt eléritek, és ugye ezt úgy tettem, hogy én is építettem a sajátomat, és mutattam példát, hogy mit, hogyan csinálok, és ez persze lehet gyorsabban is, vagy akár lassabban is, kinek mi a saját tempója, de azt vettem észre, hogy nem az az igazi hatékony segítség, amikor odaadok akár egy ilyen útmutatót, hogy tessék, ezt csináld végig lépésről lépésre, vagy haladj velünk csoportosan, és akkor egymást inspirálva tudunk haladni lépésről lépésre, hanem inkább azt tapasztaltam, hogy amikor egyéniben beszélgetek valakivel, akár ilyen 1-1-es beszélgetés, vagy 1-2 hasonló típusú emberek kezdünk el beszélgetni, akkor mindig sokkal hatékonyabb és mélyebb is lesz a dolog, mert hogy én nagyon hiszek a változatosságban, mert hogy én magam is eléggé kreatívan is működöm, meg szeretek egyszer ezt csinálni, aztán más csinálni, aztán kitalálni valamit, aztán mégsem úgy kitalálni, vagy akár mégsem megvalósítani, és hiszem azt, hogy nem feltétlenül csak a sablonok működnek, a sablonok tudnak segítséget adni, de pont, hogy az ilyen kreatív típusú embereknél, mint amilyenek mi vagyunk, nem működnek jól a sablonok, mert úgysem tudjuk magunkat beleerőszakolni, és akkor majd nem az lesz, hogy egy kicsit változtatunk, és akkor megcsináljuk, hanem akkor hagyjuk az egészet a fenébe, és jó, ez nem vált be nekem, és akkor már a nagyon sokadik 100 000 vagy millió forintunkat fizetjük ki, akár marketing tanácsért, a mentorprogramokért, vagy bármi másért, amiről azt gondoljuk, hogy na majd az hozza meg a löketet, de igazából az hozza meg a löketet, hogyha te magad ismered magadat, ismered, hogy mi az, amit szeretnél elérni, mi az, amit szeretsz csinálni, és ezekből keresel egy olyan egyveleget, ami a fizetőképes keresletnek is okés, tehát akik szívesen adnak ellenértéket azért, amit te szolgáltatsz, vagy adsz terméket. És ugye ez nagyon sok összetevős, itt nem csak az van, hogy a marketinghez, az értékesítéshez, az árazáshoz, meg az ilyen dolgokhoz kell érteni, hanem a saját lelki folyamataink tudják a legjobban gátolni, meg a legjobban segíteni is az álom életünk felépítését, mondjuk így, és ezért, mivel nagyon sok mindenre kell figyelni és koncentrálni, ezért néha így túl soknak érezhetjük, vagy elveszhetünk a részletekben, és pont ezért tök jó, hogyha van valaki, aki így lépésről lépésre segít kordában tartani, mondjuk így. Én például ezért szeretek coachhoz járni, de szóval nem azt akarom ebből kihozni, hogy te is járjál coachhoz, és akkor majd az jó lesz, hogyha szeretnéd, akkor igen, de lehet ezt egy baráti beszélgetéssel is megoldani, vagy akár csoporton belül, vagy valaki olyannal, aki hisz benned, mint vállalkozó, és akkor így mindig meg tudjátok beszélni, hogy mit szeretnél haladni, ő megkérdezi, hogy haladtál, és akkor lehet így lépésről lépésre. És én egyébként ezt találtam ki a klubba, hogy ugye azért ez a pár ezer forintos klubtagsági díj, ez nem tudja kitermelni az egyéni konzultációknak a díját, de nagyon sokat agyaltam azon, hogy hogyan tudom belevinni az egyéniséget, meg ugye az is van, hogy főleg introvertáltak vagyunk így ebben a csoportban, és mondjuk amikor ilyen csoportos foglalkozásokkal próbálkoztam, akkor ott meg ugye az volt a tapasztalat, vagy a megfigyelés, hogy kevésbé akarunk megszólalni, vagy az introvertáltak kevésbé akarnak megszólalni, mindenki inkább csak figyelni szeretne, és akkor persze, ha mindenki csak figyelni szeretne, de egyáltalán nem beszélni, akkor ott egyrészt nincs mit megfigyelni, másrészt meg mindig az segít, amikor tudunk saját magunkról beszélni, és megfogalmazni, hogy mit szeretnénk. És én nagyon sokféle coachingot, meg technikát, meg mindenfélét tanultam, és a leghatékonyabb, meg leghasznosabb az a megoldás fókuszú coaching, amit lézerfókusz coaching technikában is lehet alkalmazni, ami azt jelenti, hogy nagyon rövid ideig, akár ilyen 10 perces vagy 20 perces, félórás, ilyen ennyire rövid etapokban is lehet nagyon sokat haladni. Ennek vannak különböző kérdéstípusai, meg eszközei, amiket így tudok használni közben.
És arra gondoltam, hogy ezt úgy vezetném be a klubba, hogy tudtok hozzám foglalni egy ilyen negyedórás etapra, de minden hétre megbeszélést, azaz személyes online, vagy nem úgy személyes, hogy személyesen találkozunk egy fizikai helyen, hanem hogy online, de úgy személyes, hogy csak ketten, tehát egyéni beszélgetés, és mivel hétről hétre, ezért tudunk egy ilyen lépcsőzetes folyamatot felépíteni, hogy honnan, hová szeretnél eljutni, és akkor abban tudlak téged támogatni, hogy meg is tedd a megfelelő lépéseket, és nem én mondom meg, hogy mit lépjél, hanem ezek a beszélgetések hozzák ki, hogy számodra mi a legideálisabb lépés, és aztán hogyan tudod kivitelezni, vagy megvalósítani. Ezt most tudom, hogy egy kicsit így nehéz lehet elképzelni, de arra buzdítalak, hogy próbálj ki egy alkalmat, és mondjuk az első alkalom az inkább egy ilyen megbeszélése ennek az egész alkalom sorozatnak, vagy folyamatnak, de mondjuk az első hónapot kipróbálod, hogyha 3-4 héten keresztül így beszélgetünk, és akkor utána hozzál majd döntést, hogy mit szeretnél a továbbiakban, vagy hogyan megy neked ez az egész, mert persze lehetnek ilyen gondolatok, hogy 15 perc, hát az alatt épp, hogy csak egy kicsit megismerkedünk, az olyan gyorsan eltelik, ott nem is lehet szinte semmit sem csinálni, de nagyon-nagyon hatékony tud lenni 15 perc, hogyha célzott. Például az angol tanárom 15 perces angol sessioneket, vagy angol leckéket is tart, és azok a 15 percesek is nagyon-nagyon-nagyon hatékonyak. Szóval arra buzdítalak, hogy próbáld ki, és akkor utána döntsd el, hogyha új vagy, akkor akarsz-e még maradni, vagy hogyha régi vagy, akkor szeretnéd ezt így folytatni tovább. Hogyha meg nem, akkor tudunk beszélni arról, hogy mi lenne számodra a leghatékonyabb. Én teljesen nyitott vagyok mindenféle változtatásra, vagy minden beépítésére, nagyon szeretem tesztelni ezeket a dolgokat, meg nagyon szeretek veletek beszélgetni, meg kreatív dolgokról beszélgetni, meg nekem tényleg egy nagyon-nagyon nagy álmom, célom, hogy minél többen tudjatok megélni a kreatív vállalkozásotokból, mert a kreativitás annyira gyógyít, annyira sok segítséget ad az életben, főleg aki egy-két traumát is átélt már az életében. A kreativitás az nagyon-nagyon sokat tud segíteni, hogy kijöjjünk ebből, és jó lenne, hogyha ez annyira széles körben elterjedne, hogy mindenki meg tudná tapasztalni. Nyilván tudom, ez egy kicsit túlzó gondolat, de amúgy miért ne, tudnánk egy kicsit feljebb lőni, aztán hát ha egy kicsit alacsonyabban is elérjük a célt, vagy elérem a célt. Szóval ilyen 15 perces beszélgetésre hívlak benneteket, amilyen sorozatbeszélgetés, tehát valahonnan valahová el fogunk majd jutni, azt elhatározod meg, hogy hová szeretnél eljutni. És most az elején, ameddig kevesen vagyunk, nem biztos, hogy ez csoportban is jól ki tud jönni, úgyhogy azért most több alkalmat, így egy hónapban 3 vagy 4 alkalmat is tudok nektek felkínálni erre a online egyszemélyes beszélgetésre, viszont a későbbiekben azt tervezem, hogy lenne ennek egy csoportos változata is, vagyis úgy néz neki a 4 hétből álló hónap, hogy 2 darab, amikor egy-egyben beszélgetünk, ekközé ékelődne egy olyan, amikor csoportosan beszélgetünk ugyanígy, akkor nem 15, hanem 10 perce van mindenkinek, és így meg tudjuk figyelni, hogy a másik miket reagál, miket válaszol, hogyan alakítja az ő folyamatát, és abból nagyon sokat lehet inspirálódni, vagy ötletelni, vagy akár így segíteni is egymásnak. És lenne egy 4. alkalom, amikor viszont ilyen kérdez-felelek, tehát hogy amiben ti vagytok, vagy ahogyan ti haladtok, és valahol elakadtatok, akár ilyen technikai dolgok, akár lelki dolgok, akkor azt be lehet hozni, és arról tudunk beszélgetni közösen, vagy tudok én válaszolni nektek, ez attól függ, hogy többiek véleményére vagytok kíváncsi, vagy az enyémre, vagy akár ilyen tréninggyakorlatokat, feladatokat is tudok hozni, hogyha valamit úgy így gyakorolni kell magunkból, szóval nagyon ilyen sokrétű tud lenni, de amíg ezt nem tudom megvalósítani, mert ugye még én is hallgatom a
hirdetésem összerakását, meg ilyesmiket, ami ahhoz kell, hogy több emberhez eljusson, és többen tudjatok lenni a csoportban. Szóval amíg ez nem történik meg, remélem, hogy januártól igen, de ha egy kicsit húzódik, akkor köszi a türelmeteket, szóval addig viszont ezt az 1/1 beszélgetést, ezt fel tudom ajánlani, és nagyon szívesen elindítom veletek, és tökre örülök neki, hogy hát ti is szívesen jöttök ezzel, és közben itt le is ment a nap. Ilyenkor már sokkal nehezebb videókat készíteni, mert kevesebb idő van rá, olyan szépen sütött, csak későn értem haza, későn értem, pedig még csak 4 óra van, és már nincsenek természetes fények, de talán így is megértettétek a lényeget ebből az egészből. Vagy az e-mailbe, vagy ide a videó alá linkbe ki fogom írni, hogy hol tudtok jelentkezni ezekre a 15 perces sessionökre. Van egy nagyon rövid kérdés sor, 4-5 darab kérdésből áll. Lesz olyan, egyértelmű lesz szerintem, amit első alkalommal kell csak tölteni, vagy hogyha új folyamatot szeretnétek indítani, illetve van olyan, ami az előző alkalmakra reflektálva, hogy így kérdez vissza. Tehát ha elsőre jöttök, akkor érdemes csak azt a részét kitölteni, hogyha már többet szed, akkor meg az összesre válaszolni. Kivéve azt, ami az elsőre vonatkozik, de talán az egyértelmű lesz, elég intelligensek vagytok mindannyian ehhez. És az időpontot azt ti tudjátok kiválasztani, az elérhető időpontok azok meg lesznek ebben az ilyen naptár, vagy ilyen időpontfoglaló rendszer vagy funkción keresztül. Hogyha van kérdésetek, akkor nyugodtan tegyétek fel akár nekem privátban, vagy akár itt a videó alatt is tudtok kérdezni, szóval nagyon köszi, hogyha esetleg titeket ez nem is érdekel, akkor megosztjátok, hogy hát ha van olyan ismerősötök, akit viszont igen, nagyon nagy szeretettel látlak, fogadok a klubban, és építsük fel együtt a kreatív vállalkozásunkat. Köszi, hogy itt vagytok, sziasztok!